Üdvözlök mindenkinek, gyerekek! Ez egy friss tartalomgyártás lesz, amit Magyarországon nem nagyon csinálunk. Ugyanis kütyüket fogok bemutatni, ami PC-n úgymond aim assistot fog adni. Több kütyüt kipróbáltam már, de sajnos magyar segítségem soha nem volt, tehát mindent látok spanyol, angol, tehát mindenhol minden streamer mutogatja. Magyarország sajnos ebből kimarad, de én elkezdem szép sorjába bemutatni nektek Ximapex, Xim4, Chronus Zen és társai, hogy melyikkel mit lehet kezdeni, és illetve azt is megmutatnám nektek, hogy ezek külső adapterek, tehát ezeket nem nagyon banolják. Tehát ez külső program, javítsatok ki, ha majd tévedek, de én például a Ximapex-et 4,5 éven keresztül használtam, PC-n, Playstation-ön soha büdös életben nem banoltak. Na most én ezt megrendeltem külföldről, én ezt nem ismerem még, ezt az AIM Zen X-et, de ebből most is a Pro verzióját rendeltem meg. Ki fogjuk csomagolni, és megnézzük, mi lapul a dobozba, illetve majd megnézzük, hogy mit is tud ez a kütyű. Ez így néz ki. Csili-vili becsomagolva érkezik. Várjátok csak, már még nincsen kameratartóm, nem készültem föl, de gondoltam, most már bemutatom nektek. Ő így néz ki. Tehát itt jól mutatja a hátoldalán is, hogy telefonos applikációval működik. Ez igazából már nem egy új dolog. Tehát a Ximapex-nél is ugyanez volt. Meg ugyebár most már kijött az új Xim is. De mindegyiknél applikáció van. Ez azt jelenti, hogy van egy appja, amit letöltötök a mobiltelefonra, és ott be tudjátok állítani. Tehát konkrétan a billentyűzetnek a kombinációi, tehát ilyen elég nagy sok mindent be lehet vele állítani. Illetve azt akartam mondani, igen, hogy eléggé nagy a beállítása telefonon keresztül, mert ténylegesen szinte végtelen. Az AIM-ra kíváncsi leszek, tehát ezt azért rendeltem meg, mert hát most nyilván az ember nem úgy akar játszani, hogy most saját magától rámegy az olyanoknak szól nyilván ez a tartalom, akik azért már tisztában vannak nagyjából a dolgokkal is, de hogy azért én úgy gondolom már, hogy mi PC-sek lassan itt hátrányba leszünk, aztán tudom most, aztán sokan mondják, akkor tanulj meg parasztkontrollerrel, de nem akarok, meg nem fogok. Tehát PC-n kezdtem még a Counter-Strike-ot, a jóisten tudja mikor. De ma már olyan aim assistja van a kontrollereseknek, és egyszerűen az istenén nem tudom beállítani, hogy most én külön csak PC-sekkel játszak. Mondom itt például a Call of Duty Warzone-t, mert nyilván azzal játszom. Nagyon semmi mással. Szóval igen. De bontsuk ki, nézzük meg a dolgot. Nem lesz nagy szám. Találunk benne. Én is most gondolom ki először, most hozta a futár nemrég. Egy ilyen kis könyvszerűt fogunk találni, ami hát nem tudom miért tekem ez. Illetve gondolom egy ilyen felhasználási útmutató, meg minden nyelven le van írva. Illetve kapunk hozzá, ez jól néz ki amúgy. Ezt meg is mutatom nektek.
tudom mennyire látszódik, de ez eléggé rendben van. Jó minőségű. Illetve itt van a kis kütyüke. Van rá egy Type-C, USB és egy hátsó USB. Ez a töltése, nyilvánvaló. Vagy ha nem is a töltése, akkor valószínűleg gondolom ezt le tudod frissíteni, scripteket tudsz rátenni, de szerintem ez ugyanolyan, mint a Ximapec, saját magától is az applikációba bemész, és csak beállítod igazából a beállításodat. De még egyszer mondom, lehet frissíteni is. Azt nem mutatja most, hogy melyik oldalra melyik megy, ezért gondolom, hogy most mindegy, hogy billentyűzet vagy egér hátra oldalra. Hát így néz ki a kütyű, aztán majd még csinálok vele egy tartalmat nektek, hogy hogyan is működik. De ha érdekel majd még ilyen tartalom, akkor írjatok. Ezt a kütyűt először is megnézem, aztán majd felteszek róla a videót, hogy milyen beállítással, hogy tudom én ezt beállítani. De igazából bementek az applikációjába és beírjátok, hogy AIM Zenix, és tök mindegy, hogy iPhone vagy Android, mind a kettőre van, és letöltitek az applikációt. Onnantól kezdve összepárosítjátok Bluetooth-on keresztül, és beállítjátok igazából, de erről majd készítek videót, ha szeretnétek. Aztán majd szép sorjában bemutatom a kütyüket, hogy végre Magyarországon is. Hát lássuk, hogy mi a szisztéma van. Sok ismerősömnek mondtam a Ximapec-et is, ők azt se tudták mi az, de ma már profi gamerek a Call of Duty-ba, és senkit nem banolnak. Ha meg valaki azt mondja, hogy büdös nagy csalók vagyunk, akkor ez van. Tehát itt már olyan nagy az aim assist, hogy itt már fel kell venni szerintem a PC-seknek is a versenyt. Nagyon-nagyon sok streamer, tehát a 98%-a bukik le, hogy nem olyan csalása van, de van aim assistja. Tehát szép sorjában mindegyik, akiről azt gondoljuk, hogy jaj, mekkora játékos, buknak le sorjába. De én úgy gondolom, hogy csak van egy minimális aim assistod, én szerintem nem vagy egy büdös nagy csaló. Tehát ezt a játékot már máshogy nem lehet játszani. Na jó van gyerekek, hát ennyi lett volna az első tartalom. AIM Zenix AX200 Pro. 8 nap alatt megérkezett. Nem az AliExpressről rendeltem, mert úgy drágább lett volna, ugyan azt hiszem 37-38 ezer forint. Így 33 ezer forint volt. Én szerintem rendeljétek meg, mert hogyha találtok is Hardware Apron, vagy esetleg Facebookon, sokkal borsosabb árba teszik föl, mert hát paraszt akkor várd meg. Ilyen 50-70 ezrekért is fölteszik, tehát ilyen hihetetlenül. Most amikor kijött az új Xim is, 100 ezrekért láttam fönt, holott te már meg tudtad rendelni 46 ezeré. Tehát ezzel figyeljünk oda. Jó. Majd lesz még tartalom az aim assistjáról, meg elméletileg nulla recoil is van, én azt nem fogom nagyon beállítani, de majd bemutatom.